mindenki! Ma megmutatom nektek, milyen egy jó 3 anime. Vegyünk egy átlagosan pervers, szerencsétlen főhőst, egy czunderelányt, aki ok nélkül ütivágja, mint a répát, egy hiperaktív idiótát, aki még az Okami Kakushi egész szereplők gárdájának is odaver, egy normális csajt, egy szemétláda csajt és egy csöndes csajt. És még egy czundere csajt. Na, kitaláltátok, melyik animéről van szó? Nos, aki a Love Hina-ra gondolt, elcseszte, ez ugyanis az Amenai de jó! Az openinget követő csoportképen pedig be is azonosíthatjuk a kilopkodott szereplőket, hozzátéve még a Yoda mesterképű nagyit. A történetről csak annyit, hogy főhősünk egy meglehetősen béna buddhista szerzetes növendék, ám de van egy speckója! Ha meglát egy pucérnőt, akkor feléled a megtisztító hatalma, nagyobb ereje lesz, mint egy templom nincs Jedinek, és minden szellemet elpusztít! Igazából így lehet, hogy nem hangzik rosszul, hogy szellemírtó, pervers, buddhista szerzetes, de higgyétek el nekem, a karakterében nincs semmi egyedi. De ha már arcátlan módon nyúlnak a Love Hinától, nyúlták volna le a poénokat is, könyörgöm, de egy árva poén nincs az egész animében, helyette a csajok minden szögben való mutogatásával próbálnak meg nézettséget szerezni. Nekem nincsen bajom az ecsivel, kivéve amikor a sekélyes történetet és a szereplők papírmasé oldalt próbálják vele pótolni, mert akkor bizony felmegy bennem a pumpa. Mert hogy a szereplők valóban mind standardek, semmi személyiségük, helyenként már tényleg visszasírtam Ito Makotót és a háremét, annyira idegesítettek. Egyedül a srácot voltam képes valamennyire megszeretni, de őt is csak azért, mert állandóan ok nélkül ütötték, vágták. Ezt már a Love Hinában is nagyon utáltam, és itt eljátszák ugyanezt, de szerintem fele annyi rész alatt 2-szer annyiszor. Egy épeszű ember így verte volna már szét az egész bandát a csávó helyében. Fáj a feje! Golyót bele! Zámbó Jimmy jól bánt vele! Fáj a lába! Amputálja! A kombinó ingyen csinálja! Rajzolás terén akkora nulla az anime, hogy még Kiszel Tünde is fejet hajt előtte, nézzétek csak meg! Lapos tányér szemek, az orból kinövő bajusz, és a parti szemöldök! Viszont ami nagyon szemet szúrt nekem, az az elképesztő számú vendégszereplő. Nézzétek csak meg! Itt van Enmoai, Optimus fővezér, és D a vámpírvadász ebben a hülye kalapban. Na, ezen viszont lepadlóztam. Hogy kerül oda az Erzsébet híd? Hogy? Mint említettem, elvileg szerepe lenne a szellemírtásoknak is. Hát valamennyi van is, más kérdés, hogy ezek annyira sikerettek izgalmasra, mint a Trinity Blood bármelyik epizódja. Mindig kapunk valami karaktert, aki bebefögi a szomorú múltját, aztán beemózik, hogy neki nem kell a lelkiüdvösség, és neki támad hőseinknek, és nem segíthet más. Csak a speckó! A szellemek változatossága egyébként lenyűgöző. Van egy popstar csaj, aki autóbalesetet szenvedett, mikor a lemezének a kiadására sietett. Mi ebből a tanulság? Az, hogyha be vagy állva, ne vezess! Aztán itt van az ő pasia is, a múmia személyesen. Ő is a balesetben halt meg, hát van egy tippem, hogy mi történhetett. Na mindegy. Szóval van még egy ilyen sudden boyfriend. Aztán van egy játékbaba, most már tudom, mi ihlettem meg a Rosen Maident,
ami egyébként hasonlóan színvonalas darab. Az első valódi szellemre a 10. részig kell várni, de ebben sincs sok köszönet, mert azt láthatjuk, hogy utána Needlessből egyesült Shonen Battal, és a baseballütőt Wolverine karmaira cserélte. A meglehetősen ötlettelenül egymásra köpködött epizód részek után, aztán kapunk egy olyan gyéres cliffhangeres befejezést, hogy majdnem ott helybe tökön szúrtam magam, és ráadásul semmi karakterfejlődés, úgyhogy mintha az egész meg se történt volna. És mivel a végén behoztak 2 ilyen Akatsuki tagot, meg 2 másik tagot, mi a konklúzió? Folytatjuk a következő szériában! Bele fogok nézni a második évadba is, hát ha csoda történik, de ti is semmiképp sem tegyétek. 2/10, és azt a 2-t is csak a parti szemöldök miatt kapja. A legközelebbi találkozásunk is se tenyésztetek Alien-t a hátsó körben. Szevasztok!